A Hétszínvirág óvoda óvodásai nemrégiben ellátogattak a kistelki Szent István templomba, valamint a plébániára. Erről készült felvételeinket tekinthetik meg. Az óvodások napja lesz ma a plébánián. Ez a program azért született, hogy az óvodában is ugye ott vagyunk itt tanórákon, hetente egyszer foglalkozunk velük, és egyre többen vannak, illetve akik nem hittanosok, azok is annyira szeretnek ott lenni a foglalkozásokon, hogy néha-néha bejönnek és kérdezik, hogy mit csinálunk. Akkor én mindenkit nagyon sok szeretettel köszöntök. Tudjátok-e, hogy hol vagyunk? Helyes válasz, nagyon jó. És a templomban miért járnak az emberek? Kihez jönnek? Istenhez. Helyes válasz, hát te már tudós vagy ennek a dolognak. Jó, tehát azt mondja, hogy templomban vagyunk, és az Istenhez jövünk, és ugye aki már volt valami közületek, a családdal a templomban? A családdal? Voltak. Én voltam egyszer. Egyszer voltál a családdal? Jó. Nagyon örülök neki. Látjátok, hogy itt a templomban égnek a gyertyák. Ott azok mutatnak a gyertyák nekünk ott valamit. Hány gyertya ég az oltáron? Kettő. És kérlek, azt mutatják, hogy itt lakik valaki. És nem más, mint Isten fia Jézus. Hogyha oda bukkantotok, a kis aranyházikó ott van, látjátok? Az aranyajtó, on mögött lakik Jézus. És oda jönnek az emberek, hogy imádkozzanak hozzá. Mit mondhatunk el Jézusnak? Mit mondhatunk? Jaj, de szépen mondtad, mondjuk együtt. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Itt örülök, hogy megjegyeztétek, így van, így köszöntjük Jézust, és elmondhatjuk neki, hogy ha örömünk van, ha bánatunk van, ha bármi bajunk van, vagy bármi, amit szeretnénk neki elmondani, akkor az emberek ide jönnek, és ahogyan ti olyan szépen elcsöndesedtetek, mint hogyha tudtátok volna ide csendbe illik belépni, mert látjátok, hány hely van a templomban? Egy vagy sok? Sok! Hát mi is most sokan vagyunk, és amikor ugye vasárnap megtelik a templom, akkor jó kinéznék, ha minden ember ugye kiabálva jönne be, és fújná magáért. És ugye ezért csöndben magába mondja el mindenki, amit szeretne Jézusnak. Na persze, van közös énekünk, meg imádságunk is. El tudjuk azt énekelni, aki volt már a nagy csoportosok közül, hogy hogy is kezdődik? Mutatom. Ezer csodát, szépet látok. Emlékeztek erre? Igen. Na akkor állj föl most, próbáljál meg fölállni, és ott a helyeden mutogasd el velem, jó? És énekeljük hangosan. Ezer csodát, szépet látok, felfedezem a világot, virág nyílik lettek, röppek, künn a réten is jól szökken. Ének szóra nyíljon ajtunk, Istenünknek hálát adjunk. Szeressük őt, mi csak élünk, minden szépet ő ad nékünk. Szeressük őt, mi csak élünk, minden szépet ő ad nékünk. És ilyenkor eljövünk velük tavasszal az templomba, és egy kicsit beszélek nekik, hogy mi is az a templom. Énekelünk, játszunk egy picit, bemutatom, itt most van új oltárunk, azt is most megismerhetik, és utána átmegyünk a plébániára, ott elkészítjük a csupaszív gyereket. Ez egy nagyon szép kis bábú, akinek a teste egy nagy szív tulajdonképpen, és hát arról szól ugye, hogy a szeretet, ami növekszik bennünk, ahogy növekednek ők is, az munkálkodjon az ő életük során, tehát ezt szeretne minden ember, hogy így lehetünk csak boldogok, ezt tanítgatjuk nekik, majd egy kicsit játszunk, és akkor utána pedig vendégül látjuk őket, szeretett vendégség lesz nekik a plébánián, és aztán pedig mennek vissza az óviba, és csicsikálnak egyet. Minden városnak van egy védő szentje, és ahogy jöttetek, biztos a téren látták, hogy ott ül a nagy dobon egy király. Tudja valamit, hogy hívják ezt a királyt? Szent István király. Hogy hívják? Szent István király. És az tiszteleti embereknek a védőszentje Szent István király. És ez a Szent István király
király, ott láthatjátok fönt a kivilágított képen. Éppen térdel, kék ruhában, látod? És ott van mellette a fia, piros ruhában, akit úgy hívnak, hogy Szent Imre herceg. És a kezével oda mutat föl a sarokba. Ki ül ott szerintem? Hát te tudós vagy, mondtam én. Itt a órán ennyi mindent megegyzel. Tehát Mária a kis Jézussal ott van fönt, ugye, mint a mennyországnak ugye a királynéja, és István király mutatja a fiának, hogy én mutatom most pont nektek, hogy odafigyeljetek. Hova kell figyelni? Máriára, Jézusra. Mert István király, egy királynak milyen van egyébként? Koronája! Ajde, tudjuk ezeket! Koronája! És ugye rajta van a fején a korona? Nincs rajta. Hol van a korona? Az oltáron, az asztalon. És ő letette ezt a koronát, és azt mondta Istennek, hogy neked ajánlom a magyar népemet, titeket is, akik most itt ültök, hogy vigyázz rájuk, hogy sokáig megmaradjon Magyarország olyannak, amilyennek ő eltervezte. Mert István király is nagyon sokat járt templomba, nagyon sokat imádkozott, hogy jó király lehessen. És az a szeretet, ami ő benne élt népért, nem csak az akkori emberekért élt, hanem gondoskodott a jövőről. És ezért mondják, hogy ő államalapító királyunk, mégpedig keresztény államalapító király, aki megalapozta a mi magyarságunkat. Egy biztos hazát épített föl nekünk, a béke hazáját. És ha most ide néztek az oltárra, ide hoztam nektek, elhozta nektek István király a koronáját. Látjátok, itt van a korona. Itt van a korona, látod? Ez a koronája, ez pedig az országalmája, és még a királynak van jogal is, amit így tart a kezében, és ha ez a kezében van, azt jelenti, hogy ő uralkodik. És mindezt azért tette, mert ide tettem neked a Jézus keresztjéhez az ő koronáját, mert ő így gondolkodott, hogy Jézussal együtt akarunk élni. Mert Jézus pontosan úgy szereti az embereket, ahogyan István király szerette a magyarjait. Május 10-e és 12-e között rendezték meg az idei Ultra Balaton futóversenyt, ahol Kisvirág amatőr ultrafutó is részt vett. Őt kérdeztük a verseny részleteiről, valamint hogy számára mit jelentett az említett verseny. Az idei Ultra Balatonon Kisvirág 32 óra alatt futotta körbe a Balaton 221 kilométeres távját. Őt kérdezzük ennek részleteiről. Először is köszöntelek itt nálunk. Mit tudhatunk erről a versenyről? Hogyan is jött ez a te életedbe, hogy ide jelentkezz? Az Ultra Balaton egy nagy múltra visszatekintő verseny. Ez most már a 13. alkalom, hogy Magyarországon megrendezik. Egy nemzetközi versenyről van szó, egy ultrafutó versenyről, aminek nem titkolt célja, hogy körbe kell futni a Balatont, ezt meg lehet tenni egyéni futóként, meg lehet tenni csapatban is. Itt 13 ezeren vettünk részt ezen a versenyen. Én lassan már 6 éve futom, és aki ennyi ideje fut és az ultrafutással foglalkozik, annak mindenképpen ott van a tervei között az Ultra Balaton, ezt kimerem jelenteni bátran. Úgyhogy én is már régóta szemezgettem ezzel a versennyel. Volt egy korábbi kísérletem 3 évvel ezelőtt, amikor sajnos nem sikerült, de tudtam, hogy vissza fogok jönni, és azt gondolom, hogy ez az év volt talán a legideálisabb erre a választásra. Úgyhogy én erre tudatosan készültem, magára a versenyre 1 évet edzettem, de hát nyilván a felkészülésben azért nem lehet félretenni azt az 5 évet, ami megelőzte ezt az 1 évet. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon hosszú folyamat volt. És mindenképpen egyéniben szerettem volna teljesíteni. Én korábban csapatokkal is voltam, kísértem és segítettem is, de azért egyéniben lefutni ez egy nagyon-nagyon különleges élmény. Ahogy mondtad, 32 óra áll a rendelkezésünkre, tehát szombat reggel 7 órakor kezdődött a rajt, és vasárnap délután 3 óráig kellett beérni. Én valamivel a szintidő előtt értem be, 31 óra 42 perc alatt sikerült teljesíteni.
Ez egy nagyon feszes verseny, tehát itt sokan szokták kérdezni, hogy mi fér bele ebbe a 32 órába. Hát sok minden nem futni kell, tehát ez kell, hogy beleférjen. Úgyhogy arra nem nagyon van idő, hogy az ember aludjon, pihenjen, vagy egyáltalán hosszabban megálljon. Ez egy folyamatos mozgást jelentett 32 órán keresztül. Pontosabban 2-5 perces megállásom volt, amikor tényleg egy szemlehunyást nyitalottam egy biciklitárolóra ülve, úgyhogy ennyi volt igazából a nagyobb pihenő benne. Több mint 40 frissítőpont van, checkpointonkon kell átmenni, ez azt jelenti, hogy megadott időre be kell érni bizonyos célállomásokra, tehát föl van osztva több szakaszra ez a 221 kilométer, és nekünk megadott határidőre ugye be kell érkezni, mert ugye amennyiben ez nem sikerül, akkor hát menet közben leveszik a rajtszámot, és véget ér a verseny, illetve hát össz óraszámot tekintve 32 órán belül mindenképpen meg kell érkezni. Ez a fő cél. Ez a verseny azt gondolom, hogy az ultrások között egy nagyon nagy tiszteletnek örvendő verseny. Van, aki ezt már 13-adjára csinálja meg, tehát minden évben itt volt, amióta ez a verseny létezik. Nagyon nagy csáberő, egy nagyon különleges élmény, inkább úgy fogalmaznék, testileg is, lelkileg is tényleg egy nagyon különleges dimenziót jelent a futásban. Úgyhogy mindenkinek javasolni tudom, ez nyilván őrültségnek hangzik, ilyet kijelentenem, de ha nem is egyéniben, akkor is egy csapatos megmérettésben szerintem szenzációs élmény, tehát mondjuk egy 4-5 fős csapatban ezt teljesíteni, egy garantált élmény, és úgy jön haza mindenki, én is úgy jöttem haza, hogy azt gondolom, hogy nem tudok már olyan ember lenni, mint amilyen voltam, miután ezt a versenyt teljesítettem. Ugye említetted, hogy szombaton reggel kezdtétek, és vasárnap délután lett vége. Gondolom, mint minden futónál, azért nálad is vannak holdpontok. Ezen hogyan tudtál túllendülni? Vagy esetleg voltak-e ilyenek nálad? Hát azt szoktam mondani, hogy az ultrafutás az tulajdonképpen probléma megoldások sorozata és holdpontok sorozata. Tehát ezt nem úgy kell elképzelni, mint mondjuk a maratonnál, ahol klasszikusan ugye 28-30 kilométernél van a nagy fal. Az ultrafutóknál egy falak sokasága jön, tehát nálam sajnos már rögtön az 50. kilométer környékén volt egy ilyen fal, és innentől fogva folyamatosan problémák jöttek, mert belegondolunk, itt futunk és futás közben kell mindent tennünk, ugye eleve például a testnek az emésztés egy nagyon nehéz feladat futás közben, tehát itt főleg az étkezéssel kapcsolatos problémák szoktak jelentkezni. Szerencsére sérülés, ilyen jellegű fájdalom nem volt, a végén volt egy elég komoly boka fájdalom, mivel még hát 40 kilométert le kellett futnom, de inkább az étkezés volt, ami nagyobb kihívás elé állított, mert 100 kilométer után egész egyszerűen semmit nem tudtam enni. Tehát minden, ami bejött, az ki is ment. Úgyhogy azért ez egy komoly próbatétel a kísérőknek is, nyilván a versenyzőnek is, hogy a megfelelő szénhidrátot, fehérjét, sót, már lecsupaszítva mondom, hogy ezeket kell ugye bevinni a szervezetbe, hogy működőképes legyen az ember, és tudjon futni. Tehát ennek a bevétele azért eléggé problémás volt, de nagyon-nagyon sokat köszönhetek a segítőimnek, engem többen is kísértek, biciklivel is, autóval is, és ők tényleg mindig azon voltak, hogy ne azt nézzük, hogy mi a probléma, mert probléma folyamatosan volt a 32 óra alatt, hanem hogy ebből a probléma halmazból hogyan lehet kijönni, és aztán minél inkább futni. Nyilván egy sérült bokával futni így utólag azért eléggé merész dolog volt, de mivel ez a cél előtt 40 kilométerrel történt, úgy voltam vele, hogy ezt meg fogom csinálni így is, és túllendültünk ezen is. Tehát ez az egész verseny erről szól, hogy az ember a határait feszegeti, aztán még kijebb tolja és még kijebb tolja, és rájön, hogy nincsen lehetetlen, tehát egy teljesen hétköznapi ember egy ilyen lehetetlennek tűnő vállalkozást is meg tud csinálni. Mint mondjuk én 42 évesen, úgyhogy 37 évig semmit nem sportoltam. És amikor mondtam, hogy ezt le fogom futni, teljesen őrültnek hittek a környezetemben, de azt mondtam most mindenkinek a verseny után, hogy kimerem jelenteni, hogy erre az emberek 90%-a képes. Ez szokatlannak tűnik, de igen, képes, hogyha megvan egy fizikai felkészülés, akkor fejben kell csak erősnek lenni. Ennyi a titka az ultraversenyeknek. Ugye mondtad, hogy sokkal különlegesebb, hogyha egyéniben veszel részt a versenyen, mint csapatban. Ez alatt mit értesz, mennyivel máson vagy?
Mit ad neked? Nem akarok én elitista szöveggel jönni egyáltalán, mert szerintem csapatban is fantasztikus dolog megcsinálni, főleg ha mondjuk megnézitek, hogy egy 2-3 fős csapatnak is azért nagyon komoly munka 221 kilométert lefutni, inkább másikon mozog a dolog, tehát egy, a csapatok részére inkább egy összekovácsoló, közös nagy buli, egy közös vállalkozás, ami egy nagyon-nagyon jó közös élmény. Én 10 fős csapatban csináltam meg korábban, az is nagyon emlékezetes volt, de ott tényleg csak a pozitívumok maradtak meg az emberben, hogy egy nagyon kellemes történet volt. Itt ugye egyéniben viszont teljesen a küzdelmek sorozatáról szól, tehát itt olyan mélységeket, meg olyan magasságokat él meg az ember, amit csapatban nem feltétlenül tud, hiszen itt minden problémával, minden örömmel saját magamnak kell elszámolni, és ugye a segítőimmel is sokkal szorosabb, közvetlenebb a kapcsolatom. Tehát egészen más élmény. Azt kell mondanom, hogy teljesen más dimenzióba kerül az ember, amikor ezt csinálja. Én azt szoktam viccesen mondani, hogy az ultrafutás kicsit a futásnak az embuddhizmusa, ami ilyen meredek hasonlatnak tűnik, de nyilván egy ilyen 32 órás út azért elég komoly számvetés is az embernek saját magával, a teljes addigi életével, mert én zenét nem hallgattam, tehát én a saját gondolataimmal voltam elfoglalva, meg a saját kételyeimmel, meg örömeimmel, és ez egy számvetés így nekem 42 évesen, hogy mi minden történt velem. Ezt itt azt gondolom, hogy elég komolyan föl meg átdolgoztam ez alatt a 32 óra alatt. Május 26-án rendeztek családi napot Kisteleken. A ritmikus sportgimnasztikások bemutatóját tekinthetik meg a következőkben. Ritmikus gimnasztikai bemutató következik, és egy pár szót kaptam itt a két felkészítő tanárnőtől, Madácsi Ildikótól és Gábor Violettától. A ritmikus gimnasztika a legszebb női sportág, amely a balett, a torna és a tánc ötvözete akrobatikus elemekkel végrehajtva. Kéziszerrel, ami lehet kötél, karika, labda, buzogány, vagy szalag, vagy akár szer nélkül is zenére bemutatott egyéni vagy csoportos gyakorlatokból álló női versenysport. Az esztétikus és harmonikus mozgásra tanít, javítja a testtartást, fejleszti a mozgás koordinációt és a ritmus érzéket is. Mint minden sportág, fegyelemre és kitartásra nevel. Tavaly októberben indult itt Kisteleken a ritmikus gimnasztika oktatás. Jelenleg 13 iskolás és 6 óvodás kislány vesz részt az edzéseken. Most az ő bemutatójuk következik. Elsőként fogadják nagy szeretettel az óvodásokat, akik már itt fent a színpadon várják, hogy elkezdhessék a produkciót, és mondom a szereplők neveit. Kálmán Emma, Makra Noémi, Fülöp Fanni, Guba Anna, Kádár Marton Kata és Hajdu Norina. Thank you.
pedig itt a színpadon ez a két hölgy karikadúót fog nekünk előadni. Váradi Zsanett és Vince Fanni. És második osztályosok szabad gyakorlata. És bemutatom a sportolóinkat. Bradanovics Lara, Magyar Lukács Dorka, Böröc Anna Viktória és Tóth Andor Mira. Az előzőekben már láttunk egy karikadúót, most a gyakorlat trió változata következik. Előadja Szani Anna, Molnár Leila és Nagy Nadin. Thank you.
Bravo! És most következik az utolsó szám, amely labdagyakorlat lesz. Előadja Sipter Jászmin. Varga Vanda. Sisák Dorka. Zelei Nikolett. Köszönjük szépen a bemutatót, és további sok sikert kívánunk a sportolóknak! A kistereki Hétszínvirág óvodában járt a Moccantó zenekar. Az erről készült felvételeinket tekinthetik meg a következőkben.
szusszon a tavasz. Álmos kavasz. Csacsony énekes közben, és a fár. Dózna mele, szülmötet a lehet. Szépülnek a virágok, és ő a szivárvány. Locsan az eset, az életet esőt. Szaladat a vízszeret, és forrónak áll. Locsan az esőt, életet esőt. Szaladat a vízszeret, és forrónak áll. Illan ide, menekül az ize. Locsan az eső, az életet lesül. Szaladjuk a vízszeret, és holnap rá. Locsan az eső, az életet lesül. Szaladjuk a vízszeret, és holnap rá. Vénél és forog, forog és forog. Szédül a világ, fénylik és forog, fénylik meg forog, forog meg forog, fénylik a világ, forog, forog, konog, konog, forog, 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 fénylik a világ. Thank you.
segítsünk, úgyhogy hedd elő a kezed. Négyes csapunkat értünkre figyelj, három és egy, két, három. Elvégeztem a bocskortam, s ő